December 14-e. Játsszunk egyet! Miért volt érdekes november 10-e? Mert akkor volt a Nemzetközi Ifjúsági Világnap. Na és mi lesz január 22-én? A Magyar Kultúra Napja. Az utolsó kérdés pedig, hogy miért különleges a mai nap? Azért, mert ma van a névnapod. Boldog névnapot, Szilárda! Kedves Szilárda! Te melyik becenevedet használod? Szili, Szira vagy valami más? Tudtad-e, hogy a neved a Szilárd férfi név női párja? Jelentése álhatatos, következetes. Ne felejtsd el felköszönteni ismerőseidet a nevük napján. Küldj nekik ugyanilyen névnapi köszöntőt te is. köszi.moksatv.hu